Gyerünk, Csabi! Gyerünk, Csabi! Gyerünk, apa! Csabika, látközöm, forgatod, húzod be, igen! Keresztbe viszed el, keresztbe, lábad, fölviszed a lábadat! Nem oda, másik! Az nem jó. Jó, mész hasra, ez az. Ez az. Találd. Jó. Csabika, nagyon jó. Mi vezetünk? Te vezet, Csabi, jaj! Jó lesz, Csabi. Gyerünk, apa! Mi vezetünk. Próbáld felé borítani oldalra! Csabika, ugyanaz. Hogy? Csabi, fordulj ki! Próbálod eltolni magadtól és közben hasra. Janik, Dolgod, Csabi! igen, hasra! Figyelj! Fordulj! Fordulj tovább, Csabi! Gyerünk előre! Menjél, támadjál! Csabika, így kell csinálni tovább. Csabika, fordulsz ki belőle, belemész a leszorításba. Fordulj ki, told el magadtól. Gyerünk, apa, toljad! Gyerünk, Csabi! Most csinálj! Csabika, tolod el és közben fordulsz ki. És fordul! Igen, hidasz, jobban hidasz. Ki tudsz fordulni, Csabi? Gyerünk, Csabi! Igen! Jó. Ez az, kinyomod. Ez az, Csabika. Vigyázz, ne nyomjon szélre a lábát. Te vezet, Csabi! Nem. Ja, fényképen? Ja, jó. Csabika, ügyes vagy, nagyon jó. Gyerünk, Csabi, oldalra próbáld borítani! Igen. Ide be, igen! Gyerünk, borítva! Hasra, apa! Tolod el megint, tolod el, rédeit csináld meg, Ott van, csinálod! Gyerünk, apa, csináljad! Csinálod! Jobbra és csinálod! Gyerünk, jó lesz az, csináljad, apa! Csináljad! Gyerünk! Reagálsz ide be! Ne csak egy ujjal, Csabika! Ne csak egy ujjal! Igen, most mehet! Gyerünk, apa! Igen! Itt van, nem baj! Szép volt! Szegény. Hármas szőnyegen győz, Tóth